Először egyetlen párnak szólt a zene. Húzták a vonók talpuk alá. Összefogózva az ivóban, úgy lépkedtek lassúdan rá. Az ajtón kicsapott a hegedű szó, a csahos falu szélig, zagyván át. Ők meg, két fejkendős asszony, táncokat egymással járták. Szállt a zene magasán a szélnek, a holdvilág füstölte kormát, de a lassú csárdást akkor már négyen is fordulták. Szólt a zene férjüknek, uruknak, de azok meg nem hallották, az ukrán földet magukra húzva aludtak tovább. Azután még két pár, még négy pár, özvegy feketében a csárdást járták, serdültek egymás karján, égtek a lassú fényű lámpák, a katonáknak, hogy álljanak meg, a vonók de szépen könyörögtek, azok meg visszaszóltak a nótában, várja a halál mindőjüket. Elmentek, s a házvégeknél el az évek, ahogy útján a kóbor por is megyen, csak a bánat maradt, s mennyi asszony özvegyen, mennyi ölelés karjaikban, tánc a lábukban, szívükben vágy, amiben elférne, nincsen olyan nagy ég, sem azon túli világ.